Jó sok zsírja lesz néki. Kisült a kacsa. Kacsa tepertőhágy kiolvadt. Levettük, nagyon szép sárga. Most már leszűrjük. Kiszedjük a tepertőt. Így. Nagyon szép sárga. Finom illata van. Nagyon finom illata van. Így. Így, ez pedig nagyon szép, szépen megsült, nincs megégetve, de amikor öntünk bele egy picit tejjel, még locsoljuk, előtte le kell venni a tűzhelyről, mert akkor kifut. És akkor úgy még locsolni, akkor finomabb, még édesebb, vagy na, pirul a tepertő egy kicsit, utána visszatehessük, de vigyázzunk, mert hát nehogy kifusson. Ezt pedig átöntjük egy másik edénybe. Nem, van benne egy kis húscsörmű, aljára az kerül, így, nem égett le, hanem nagyon szép lett. Nagyon szép. Beleöntjük a kis húsikását is, úgyhogy kicsit oda kell figyelni, de nagyon ízletes a házi sült tepertő, meg a kacsazsír.
Hát jó szokásom, szerint... Nem. Nem, mert fölidegesítettem magam. A tejvárás. Tejvárás. Tejvásárlás során fölidegesítettem magam. Mert azt hittem, hogy az Ázsia diszkontban lehet tejet kapni. És ezért ugye gondoltam, hogy hát úgyis ott vagyok, de nem lehet tejet kapni. És akkor vissza kellett gyalogolnom. Hát a Mannába. Hát ez olyan 80-90 méter. Elment két 21-es busz közbe. Igen. Nem szoktam. Nem vagyok ilyen típus, de innen. És idegesek kedve is, de nagyon sok szeretettel köszöntöm innen a Isten hegyéről. Akiket? A hallgatókat. És a nézőket. És a nézőket. A nézők is nincsenek. Nem jelentkezünk be soha többé élőben innen az Isten hegyi útról, az Isten hegyéről, ebből a szép kis konyhából, szép kis takaros, barátságos, rendkívül jó hangulatú konyhából, mert azt mondta Bálint, aki nálunk volt két nappal ezelőtt, ezt felvételre így, hogy a felvételen tisztára lepusztult. Gyakorlatilag egy nyomortanya. Nyomortanyának néz ki a helyszín, és őszinte meglepetésének adott hangot, mikor mondta, hogy hát ez mennyire barátságos. Soha többé nem jelentkezünk be innen. Vagy azt lesz kívül, hogy minden nézőt, aki valaha is megnézte ezeket a videókat, vagy mi szeretné megnézni, azokat egyszer megkívülti. Itt ez a közönség találkozó. Jó, az jó lesz. Korlátozással kell lehet jönni. Vagy úgy, hogy csoportok. Hát, igen. Utasárcsak úgy becsülő. Minden szerdán délután, 6-tól 5-ös csoportokban lehet konyhát nézni. Soknak tartom a 20 percet. Én soknak tartom 5 percet. 5, az jó. 5 perc, megnézhetik, hogy hát itt szerintem lenne egy érdeklődés. Á, nem hiszem. Szerintem lenne. Tényleg. Persze. Eljönnének ide 5 percre. Aha. És mégis. Akkor már kevesebb esély van rá. Hát de nem sokat kéne fizetni. Hát mennyit? 10 000? Minden. Egy 500. A konyhai belépő 500. Egyszerűen 100 forint. És az igen. Neki adja 15-be, amennyit akar. Ez jó? Ez jó. Percenként 100 forint. Azt mondtad. 500. Azt mondtad, hogy percenként 100 forint, mert akkor az 5 perc az 500. És akkor valaki befizet mondjuk egy órát, az mennyi? 6000. Nem. Hát de. Fizet, hogy itt lehet egy órán. Igen. Tesz, vesz, főz. Nem, nem. Egy kis takarítást átértem, hogy nála. Mire lehet dolgozni? Ez annak, lenne ennek még egy használati bihot, ha megvalósítanánk, hogy egy kicsit jobban megbecsülnéd, hogy te ingyen itt lehet. De látod, van nem becsülnéd. De én nagyon nagyra becsüllek. Azoknak mondom, akik a... Ezt szoktam mondani is. Akik a témákat belé összefogott rádióhallgatás, rádióműsor hallgatásának a hívei, hogy egy kicsit most várjanak. Ez az adás, Tibi, azért nem lesz hosszú, megmondom, miért nem lesz hosszú. Igen. Lesz, nem, most például tökéver vagyok. Ez az egy videóhoz kellett volna, hogy éppen tökéver vagy. Másrészt pedig azért, mert hogy az elmúlt két adás, az elmúlt három adás mindegyike két óránál hosszabb volt. Igen. Előtt felvettünk Bálinttal, az két és fél órás. Két és fél órás? Két és fél óra. Atya úristen. Úgyhogy most én azt gondolom, Tibi, hogy a 20-25 perc adásra szintén. Hát én egy 45. 45 perc? 45 perc. De jó, de akkor ne legyen benne semmi érdekes. Semmi. Például akkor most itt menjünk tovább, amit a mikrofon bekapcsolása előtt beszélünk. Igen. Az UHD-tejnek rövidítése mit jelent? Én... Az ultra, az mindenképp ultra. Hát én szerintem... Mint a tejektől beszélgettünk Tibivel, hogy mikor, miért és hogy van. Vagy hát, hogy mi történik velük. Mert ugye a tej... Életerőjegyős. Egyrészt, másrészt pedig a tej majd hogy nem romlik meg. Ezek az ötlés soha nem romlik. Hát de úgy... De soha nem lesz. Igen, de attól még abból lehet remek dolgokat. Igen, tehát az... Igen, tehát hogy még lehet belőle gyártani ezt-azt. Ugye a joghurt, az miért nem soha?
A joghurt? Vagy a külföldiek mondják joghurt. A joghurt, kérlek szépen. Szerintem, hát az ipari, ról ne beszéljünk. Fogalmam sincs. A kefirről a kefirről biztos, hogy... Nem raknak bele valami gombát? Nem, az magától. Persze. Minden van gomba. Minden van gomba. Hát a... meg baktérium. Baktérium is van kérdő? Van. Ne zörögjél már, de nem csak arrébb akartam tenni, mert zavart. De zörgéssel tudod csak előttem. Azt is arrébb teszem. Na szóval az ultra... Az ultra hőkezelt tej. Tehát, hogy nem normál hőkezelésnek vetik alá, ultra. Hanem ultra hosszú, és... Hát kapcsak, akkor már... Hát mondjuk, figyelj, fölfúrolod a tejet, nem lesz semmi baja. Mondtam, lehűl. A tej mondjuk nem is biztos, hogy 100 fokon forr. Hát én... Hát meg zsír. Tehát a zsír az azért az... Dehogy nem. Ha én forraltam már zsírt, nem. Hát de lehet. Hát milyen van? De van. Hát attól függ. Szóval hőmérsékleten szilárd. Ezt mindenképpen szilárdnak hívjuk. És aztán felmelegített, akkor folyékony lesz. Jó, elpárologtatni nem tudod. Az semmi. Nem, az olváspontja szerintem olyan 15. Ne, 20. Há, igen, mondjuk az én zsírjaim, a kacsa zsír sokkal hamarabb megolvad. A disznó az meg... Képzeld, de még nem találkoztam vele. Mert a marhában nincs sok zsír. Nem, nincs, a marhának nincs zsírszövete. Nincs. Szerintem nincs. A szőre. Meg a... Nem, mert a marhában, a húsban van a zsír. Jó, mondjuk fagyú van benne. A marhában van... Nincs. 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 Hát az egy alapvetően izom. Csupa izom. Tehát a sertéshez képest mindenképp egy tényleg csupa izom állat. Sertésre, igen. Csak ha a zsírról beszélünk. Jó. Igen. Igen, az egy kerek, hát gyakorlatilag tokás. Igen. Egy, az meg egy szikár, sportos. Abszolút fit. Nem, szerintem biztos, hogy olyan klasszik zsír nincs benne. Tehát, mint a disznóban. Tehát, ha veszel mondjuk például... Hát a kacsában azért van. Meg a libában is. Meglehetős. De én veszek. Hát... Nyúl. Nyúlzsír van. Nincs nyúlzsír. Sőt, én pulykazsírról se hallottam még soha az életemben. Igen. Várjál, mi van még? Milyen állatunk volt még nekünk? Ló. Lózsír sincs. Nincs. Soha. Tyúkzsír sincs. Hogy kacsa meg liba van, de tyúk nincs. A tyúk, tehát hogy jó, mondjuk van a tyúkban, meg a csirkében is van valamennyi zsír tartalom, mert amikor mondjuk csinálsz egy tyúk húslevest, akkor annak a tetején azért valami minimális zsírfoltok úszkálnak. Sokkal kevesebb zsír úszkál, mintha egy kacsalevest csinálsz, de a kacsa. Nem annyival, mint amennyi kacsazsírt kivernek a kacsába. Nem, mert azt a részét már eleve be sem teszed a levesbe.
amiből egyébként a kacsa sírt kinyered. Tibi, közben rájöttem, hogy miért van a vitában, és a kacsával ennyi zsír. Mert nem maradjanak a vizen. Nem lehetséges. Az írtam, hogy nem marad a vizen. Hát azért úszik a tetején. Nem lehet, hogy ezért tud úszni a kacsa. És de a ott van például... A tyúk tud úszni. A tyúk nem tud úszni. A belolják a vízbe, merül. Kiroptam be tyúkat? Nem. Nem dobáltunk tyúkot a kacsaúsztatóba. Bele se mentek. De eszük ágában nem volt belemenni. Na jó, de érted, de az egy, a más kérdés, hogy mennyire szereti a vizet, és mennyire nem. De elmerülne benne? Hát elme buta. Lehet, hogy azért különösszenesen. Mert tudja, hogy megfulla. Igen, igen. Meg tényleg buták, tehát. Szerintem a kérdés, és bocs kacsákkal és libák. Ja, az igaz. Jó. Hát van buta tyúk is. Buta kacsa, hanem buta libá. Mondjuk buta kacsa nincs. Nincs buta kacsa. Nincs. Most még a bárányon gondolkodtam. Bárány zsír? Bárányban nincs sok zsír. A birkában van, de az meg nem zsír. Szeretem tévé, amikor olyan magam biztosan nyilatkozottam, akkor mintha legalábbis kutatom is. Kutatom is. Hogy melyik, tehát hogy az állatok zsírtartalma, és ennek a okai, fajtája, ok, és mi az oka? És mi az oka? Általában az zsírt. Igen. Járjuk körül a zsírt. Jó. Na, elég sokféle állat van. Csinálunk egy tematikus adást a zsírról, jó? Jó. És hát mind a ketten vállalom. Jó, jó, jó. De hát ez, tehát eddig, eddig 20. Hát 10, 12. Na. A kurva ügyesek vagyunk, vagy én magam is néha megrémülök. De tényleg, mint hogy ezzel foglalkozik a magyar rendszer. Hivatásszerűen, arra gondoltál? Üteti rendszerességgel. Hát nem is tudom te. Na jó, egy kis na. Komolyságot. Kérek tőled, szolgáltatok. Kicsültem. Lesznek olyan dolgok, amit most elmondok. De nem igaz. De mondok, amit én elmondok, annak minden betűje maradni. Szóval, hogy tegnap előtti felvételen is már lehet, hogy elmondtam, de szerintem hamarabb fog kikerülni, mint az, látva magamban a vágyat arra, hogy nekiálljak megvágni egy 3 órás adást. Szóval kiküldtem a leveleket a Patreonos és a támogatói két héten támogatásukról minket biztató embereknek, kik az összeghatár fölött teljesítettek, így aztán megérdemlik az ajándéktárgyakat. Meg kell, hogy dicsérjem mind a két társaságot. Szinte hibátlanul mindenki visszaküldte az általam kiküldött e-mailre a válaszát, melyben lehetően mit szeretnek élni. Van még a Patreonosok között is, és a többiek között is, aztán 3 vagy 4 mind a két csoportban, aki viszont nem. Ha ezt hallja, azt mondom, már késő. Mert 31-én járt le a határidő. Az mikor van? Ma. Jó, hát még küldheti? Ma érték. Furcsából legkésőbb azok küldték vissza a válaszokat, akik a legnagyobb összeget támogattak minket. Már azt hittem, hogy annyira szerények, és annyira önzetlenek, hogy már nem kérünk, de kérnek. Nagyon helyes. Na, szóval összegyűjtöttem, még nem utasítettem, megvárom még a mai fél. Jó, meg, jó, most megmondhatom, lehet, hogy esetleg hétfőn fogják meghallani, mint most mondtam, de megvárom az hétfő reggelt, ahogy bejavasoltad. Tehát vasárnap hétfő. Sőt, évtől, akkor összecsítem és elküldöm árajánlat kérésre a gyártócégnek, és onnantól kezdve nincs visszaút. Arra gondoltam, Tibi, egyrészt készed-e valamit? A 3 ajánlatát közül. Szatyor, hátizsák. Pólószatyor, hátizsák. Pólószatyor, hátizsák, a póló az póló. Szatyor az ilyen bevásárló szatyor, ilyen nagy fülű vászon. Igen, ami nekem is van. Mi általában igen. Az embereknek. A hátizsák az pedig, hát ez egy ilyen polészter. Hátizsákot nem kérek. Nem, nem való nekem, hogy egy hátizsákosság. Nem baj. Volt hátizsákom, de nem akkor se szerettem. Olyan cselekedésre tested, hogy a hátizsákot kerülsz, akkor hagyhatod sem. Nem, hanem azért, mert hogy nem illik az én... Hát, sem a habitusomhoz, sem az elegáns öltözködésemhez. Meg úgy általában sem. Mi a válaszod a kérdésemre?
Póló. Én pólót kérek. Mert van szatyrom, hátizsákot nem kérek, így marad a póló. A pólóm is van, de nem olyan szép. De egyébként mindegyik szép. Igen. Jó, akkor adj egy szatyrot. Nem a kézzel megfestem. Nem, a soknak érzem. Maradjunk az ölelésnél. Na, tényleg. Tehát kiküldte mindenkinek, megvan dicsérve mindenki. Én körülbelül megmondom, hogy milyen határidő lesznek, hogy mi fog történni ezután. Jövő héten elküldöm, megkapom az árajánlatot, mondjuk nem tudom, hogy kérek árajánlatot, hiszen mindenképp el kell gyártani, hogyha 25.000 forintba kerül egy darab akkor is. De azért kéri árajánlatot, mert amikor árajánlatot kérsz, akkor elkezdenek eleve csökkenteni az átlók. Mondjuk akkor majdnem kell egy társaságra kérdezni. Azért mondom. És aztán megrendelem. Nagyon jó eddig. Mondhatni logikus, sorrend. Az én mikrofonom olyan furcsa. Nem, jó, egy-kettő. Egy-kettő, három. De még háromnál sosem álljunk meg. Na. Nem, a négyet nem mondj, ötöt szádra nevet. Ja. De mit akartam mondani? Igen, és a koronáktól kezdve szerintem egy-két hét. Tehát én azt mondom, hogy június közepére ezek elkészülnek, és akkorra meg lesz már a pontos helyszíne annak. Az átvételi pontnak? Ja, többet írták a levelükben, amit megküldtek válasznak, hogy kérnek kitűzőt is, kérnek kitűzőt, mindenkinek jár. Aki csak egy forintot is adott, annak is jár kitűző. Tehát még gyártatnom kell. Na. És aztán sem gondoltam volna. Azt hiszem, hogy valamennyit csináltam, hát annál sokkal több. Úgyhogy meglátjuk még, hogy hányan mennek el, de nincs rák az emberek. Aztán határozott kérések ellenére, mi szerint megkérjetek postázást. Néhányan nem állták meg, és mégiscsak. Ezek közel 99%-a indokolt. Úgyis, mint Finnország. Úgyis, mint Egel. Ahova nyilván vagy én viszem el, vagy valamelyik rokonomat ide látogat, az haza küldöm, oda mindenképpen el fogom küldeni. És van még valaki, aki mondta, hogy mindenki postázzon el neki, kifizeti. Az a baj, hogy ez egy nagyon álságos, mert pontosan tudta, hogy ezt fogom mondani, hogy ez ki. Tehát nyilván nem kell kifizetni. Elküldöm. Jó, ezek mi küld vagyok. Még azt valaki kérte, hogy mindenképpen vigyem el neki. Tibet létezik az, hogy lakik Magyarországon, mint egy vidéki városban van. Igen. Soha nem jár Budapesten. Van, persze. Ez olyan, hogy te nem jársz Pesten. Hát, mert Budán lesz. Igen. Jó, jó ma, mondjuk ma voltam Pesten. Átruccantam Pestre. Nagyon-nagyon szerencsések vagytok, hogy elás esetnél megkezdődöttek, hogy nem voltatok itt, mert ezt hallottam, hogy Jézusom, voltam autóval Pesten. Na jó, hagyjuk is ezt. Szóval ez volt a szolgálati közleni első rész. Meg kell nézni a többit, mert ezt elfelejtettem. Addig magok jelentünk. Mag. Én, ugye minden kérésed... Képzeled, újra és újra rácsodálkozom, nem tudom, mit szeretettem. Érthetetlen. Na, magog én. Jó, akkor beharangozhatok egy témámat? Persze. Arra gondoltam, hogy a hattyúkraváról kéne beszélni. Jó. Vagy beszéljünk egy kicsit, mert valahogy beakadt nekem. Életem, kitöltem egy kicsit. Ügyes vagy. Nincs olyan, hogy Andű. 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 Lümenik. Lümenik, nem Lümenik. Nem Lümenik. Nem tudod kiejteni a... De mondjad már, mit akarsz. Tehát, hogy beszéljünk a hattyúktaváról. Nem tudom, tényleg annyira belém akadt az agyamba, hogy nem tudom kiverni belőle. És most már itt motoszkál benne szerintem minimum 3 óra. A hattyúktava. Jó, akkor majd később beszélek meg a szolgálti közönyékről. Beszéljünk a hattyúktaváról. Na. Téma. Hattyúktava. Én. De ez azért akarok beszélni. Mit tudsz a hattyúktaváról? Nem. Mit tudok a hattyúktaváról? Elmondom. Balett. Egy balett zene. Tehát eleve balett ez lett írva. Igen. Nem, hát hogy igen, tehát hogy a balett. Az egy balett előadás, mondjuk így. Aki szerezte, Csajkovszkij. Elmondom, keresztelé, nem tudom. Piotr. Piotr, biztos volt neki bőrét.
Piotrovics. Csajkovszki. Csajkovszki hagyjuk el. Igen. Egy nagyon egyszerű, mi ezt nem hagyjuk előadás, hanem valaki előadás. Így van. És nem tudom, ilyen buta viccek születtek, olyan kevés vagy, mint hagyjuk tovább alá. Hagyjuk. Bocsánat, iszak. Ennyit tudom. Képzeld el. Ja, igen. Én láttam a hattyúktavát. Nem most. Régen. Nem is akárhol láttam egyébként. Hát mintha ma, egyébként tényleg mintha ma lenne. Moszkvában. A Kremlben. Kremlben. Miről beszélsz, ember? Kérem, a hazugságnak is van határ. A Kremlben láttad a hattyúk tavát? Igen, Moszkvában a Kremlben láttam a hattyúk tavát. De Kremnek mondod a Kreml? Kreml, hát nehezen. Kicsit nehezen megy ma. A Kreml, de kicsit beszélni a Kreml. Kívül Kremlnek, jó? Kérem, jó, Kreml. A Kreml, az nem igen. A kormányzati neved. Hát de. De van ott más is. Hát ott azt hiszem, hogy ha én jól emlékszem, az biztos, hogy Moszkva Kreml, hogy a Moszkva a Kremlen belül, mert ugye a Kreml az olyan, mint mondjuk a Kremlön belül, az olyan, mint a, mondjuk a Budai Vár. Van még egy két dolog. Igen, tehát, hogy nem csak kormányzati. Hanem hát még templom. És van egy úgynevezett, úgy emlékszem, hogy kongresszusi központnak hívták. Tudom, hogy tehát van több is ilyen. Nem, az az Alexander kert volt. Nem, az az Alex, Alexander, igen, az az Alexander kert. És ott az egy nagyon modern épület egyébként, a Kremlben, tehát a várfalon belül. És én ott láttam a hattyúktavát. Hát élőben. Ne, ott vetítette. Persze, hogy élőben. Ne viccelj már. Hát volt rá jegyünk. Ez a, igen. Igen, én meg Moszkvában. És elvittek bennünket a hattyúktavára. Akkor még tudtam, ma már fogalmam sincs. És képzeld el, hogy ezért órák óta azon gondolkodom, hogy mi a története a hattyúktavának. Mondjuk azért én hozzád képest az erősnemékkel pedig tudok, mert én nem láttam soha. De egyébként meg a tévében biztos, hogy láttam. Hát így nem mondom, hogy emlékszem. Igen. Csak fehér ruhás emberek szerepelnek benne. Fiúk, lányok vegyesen. Hát fiúból kevés volt. De van. De van. Van. Hát a főszereplők egyik az fiú. De jó, igen. De a hattyú. Nem tudom, mert nem a, nem a hattyúk, szerintem azok a lányok. De ez tehát igazi hattyú nincs. Hát ott nem volt. De nem is az, hogy emberek testesítenek meg a hattyúkat. Hattyúk vagy hatvak? Hát a Kremlben hatvak. A Kremlben hatvak vannak szerintem. Hatvak talán. Hogy ez nem egy állatmese. Képzeld, el se tudom. Ez egy állatmese. Tehát, hogy... Tehát én úgy, tehát ha most nekem össze kéne raknom, abból a nagyon kevés, mert utána ráadásul elmentünk inni. Azóta még sokszor. De nem előtte voltatok inni? Ott nagyon sok minden történt. Tehát ott bőven megesetett az is, hogy előtte is voltunk, meg utána is voltunk. Tehát, hogy mintha lenne benne egy herceg, szerű valami, férfi, ember, és hogy a hatyvak közül, mintha csinálna magának egy
a hatyvakból lányt. De nem, de figyelj, ez... Ez olyan, mint a kis hal, ja? Mi az mi? Hát az is úgy van, hogy egy darabig... Ja, hogy hal. Beleszeret egy élő férfiba. Igen. Egy ember férfiba, és az is szeretne lány lenni, és akkor talán lány lesz. És akkor utána megy vissza. Tehát a fiú is, meg ő is, aztán sellő lesz. Nem tudom, pedig százszor meg kellett nézni, mert egy gyereke megvásárolni. Lehet, hogy ez a család. Mintha ilyen lenne. Hogy mintha hattyúból lenne emberlány. De figyelj, mondom tehát, hogy tehát nagyon sokat gondolkodtam rajta, hiszen mondom, láttad, sőt, tehát olyan élénk emlékképeim vannak, tehát emlékszem a nézőtérre. Emlékszem a nézőtérre, mert meg emlékszem, hogy a fél időben, az hiszem, a fél időben. Nem tudom, hattyúk ember 3-0 talán. Igen. Meg emlékszem, hogy hát járkáltunk a büfébe, meg... Tehát, hogy nagyon sok minden visszajött. De figyelj, a történetből semmi. A kultúrára való fogékonyságodnak, ez nem egy olyan bizonyíték, a fogatlanságod, fogékonytalanságára, ez nem egy nagy... Ékes bizonyíték? Nem, mert egyébként meg... Jó, mondjak egyébként, az is eszembe jutott, hogy... Ugye én rendszeresen jártam az operába. Hát egészen pontosan az Erkel Színházban, mert ilyenkem volt ott bérletem. És az nem az, igen, tehát hogy mindegy, de hogy opera előadásokra, Erkel Színházban jártam opera előadásokat nézni. Persze, rendes. Pillangó, kisasszony, Turandó, Wagner. Wagner. Jó. És hogy képzeld el, hogy... hogy hát a Wagner esetében halvány gőzöm sincs, hogy miről szól a történet. Azt sem tudom már, hogy melyiket néztem egyébként. A Wagner az nem egy opera. Azt tudom, mindent. Most azt mondta, nem tudom, miről szól. A Wagner... Melyik? Miben gyűrűje? Figyelj, valamelyik ebből a nagyon híres. Azt tudom, hogy eleve az első felvonást nem is láttuk. Hát ez a... Hát nem a Rigoletto, az biztos. De valószínűleg ez a Nibelung. Semmit? Biztos? Ennek örülök. Nem, egyébként ettől nem féltem. Nem, hogy lemaradtunk az elejét, tehát az első felvonást nem is láttam. Ja. És a... Ki az Isten ez? Mit csinál? Honnan jött ki? Mi ez? Mit akar? Nem tudom, nem is. Csak a második végén meg eljöttünk, a harmadikat meg sem vártuk. Volt benne olyan, hogy valakire kértek lova? Nem tudom, én arra emlékszem, de nagyon nyomasztó volt az a felvonás, amit mi láttunk. De az zenem, vagy a... Minden, minden estől az egész. Na, csak énekesek voltak. Ne, hát már... Persze. Pinocchio. Pavarotti. Meg a másik két hülye, és akkor elénekelte. Nem. Ez egy rendes előadás volt. Nagyon nyomasztó díszlettel. Abszolút. És arra például egyáltalán emlékszem. Akkor biztos, hogy láttam a Turandót. Az igen nyugodtan Turandot. Turandotnak? Turandot? Turandotnak. Arra sem emlékszem. Tehát azt tudom, hogy láttam, meg hallottam. Megmondom én neked, hogy miért nem emlékszel ezeket. Azért nem emlékszel, mert ezeknek a, mondjuk a színházi előadásoknak a sztoria, hát az húzatlagos. Nem? Ez is ezt gondolom. Igen. Meg a balett is szerintem inkább a táncról szól, tehát hogy a mozdulatokról. Igen, az meg arról szól, hogy nézd már, hogy ugrálnak. Meg hogy nagyok, hát pipiskednek. Meg egymásnak. Ezt nem tudom én mondani. Egyáltalán nem tudom, hogy ezt miért mondtam. Na jó, ennyit adjuk tovább. Hát szerinted van egy témának? Igen, mindenképpen. Tehát mindenképpen. Hogy fogalmam, de hogy nagyon fura.
egyébként. Tehát, hogy magam, tehát, hogy amikor azt mondták volna, hogy hagyjuk tovább, hát azért persze, hát így kell nem vágom. Azt kiderült, hogy nem. Tehát amikor mélyebben belegond, de én magamról azt gondoltam, hogy tudom. És ma nagyon meglepődtem, hogy fogalmam nincs. Tehát elsőre biztos azt mondtam, hogy várj egy kicsit. Meg mindjárt. Azt elmondom. Elmondom neked, a hagyjuk tovább röviden, slágvortokban. Ja, nézzük. Képzeld, hogy most már bele tudok kapni. Na. Igen, ajándék kérdői. Mondtam, nem mondtam. Hát nekem mondtad, de adásban még... Adásban nem emlékszem, hogy... Hát olyan széles körű kérdői, kerül nem sokára köszönjélemre. Hogy olyat még nem láttatok. Egy csütörben arra gondoltam, hogy csak a legszükségesebb adatokat kérdezem. Az a baj. Hogy kíváncsi vagy. Evés közlemmítőt az étvágyam. És hát például arra is gondoltam, hogy az élet nagy kérdéseit is megkérdezik a hallgatóktól. Úgyis, mint van egy igaz barátság, igaz is áldozat. Van-e olyan, hogy evolúció? Hiszed-e abban, hogy Jézus itt már a Földön van? Ilyeneket is meg fogok kérdezni. Ez jó, nem? Ez jó, ez tetszik. Ugye, ez nyilván lesz egy paskos része a kérdőjének, amit a személyes adatok. Jó, hogy ezt szintén adnak, hát milyen magas volt, milyen szín a szemed. Ilyen szabad kérdezik, hogy milyen szín a szemed. Szabad. Név nélkül, persze. És tényleg ebből messze menő következőséget fogunk levonni. Minden a nem tudom, már százak. Meg fogjuk nézni, hogy Isten Béla után is kell nézni, de te fogod megkapni, ha nem ajándékba, hanem mi ez házik el adatba. Hogy megnézed, hogy például a magyar lakosság körében mennyire van reprezentálva ég, barna, fekete, nem tudom, ez egy bizony személy. És ahhoz képest, hogy minket hallgatók, és e között van egy valami szignifikáns eltérés, mert ha van, annak után kell járnunk. Eznek mindenképpen azt... Úgy érzem meg egyébként, hogy most ez egy konstans adásteremként fogom most már kezelni, mindig elmondom, hogy hogy áll a Spotify-a, a gombapresszó kortája, és nem fája. Visszatértek a 25 és 35 év közötti hallgatók egy része, de nem az összes, viszont Tibi úgy növekszik a női hallgatók, a hallgatóinknak az aránya az összes hallgatók között, hogy szabad szemmel alig külön követni. Exponenciális? Tibi, hát mit exponenciális? Szerintem 5 rangú tüvé. Az is exponenciális. De nem mindegy. Hát mondjuk nem. Nagyon. Már 28% tájára. Az nem kevés. Az nagyon sok. Ez nem kevés, hanem ugye ez a kérdés, ugye, és az a kérdőjével, és majd magyarázatot fogadni, választ fogadni, hogy ez most a Spotify felhasználók körében jellemzően, hogy inkább lányok, asszonyok, hölgyek, és lények hallgatják, mint a fiúk, és akkor ugye nincs semmi érdekes az egészben. Hát kiderül, hogy ne, barátom, hát egy nagyon masszív női hallgató táborunk van, és nem élünk vele. Erre is aztán lehet még gondoljunk. Olyan kérdéseket kell feltenni, mely adott válaszokból következik valami. Nagyon helyes. Jó, ez így jó. Majd elgondolkodom még, támogatom. De elgondolkodom még kérdéseken is. Miért fogunk ma videózni? Miért fogunk ma videózni? Nagyon úgy néz ki, hogy 100 kérdés alatt nem úszunk meg. Nem lesz 100. Ki tudok úszni bármennyit. De szívem szerint azért 400 kérdés alatt nem látok. Hogy szakaszoljuk majd. Igen. Ennyi, mint a századikig. Hogy a második század erőgyűjtsen, ott megnézhet egy vicces videót veled. Ez jó, nem? Ez jó. Aztán egy vicces videót veled. Arra gondoltam, hogy addig mi lesétálunk, addig kitaláljuk, hogy tesszük ezt a magunkat. Jó. Én például három labdával fogod zsokkodni. Te énekelhetnéd a himnuszt? Jó, én meg az internacionálját. Nem tudjuk, hanem mi ez a salétlommal csinálhatnád bumbokat. Pécsvéd. Nobel-alfécsvéd. Hát megpróbálom. Jó, mondjuk figyelj, tök jó hangom van, tehát meg régebben tudtam énekelni. Tehát a zenei legképzett vagyok. Jó. Ha nem találunk, akkor végszerként az lesz, hogy
Az semmiképp. Nem, én hát inkább fejen állok. Egy kicsit csendben. Az én mikrofonomnak van valami plusz hangja. Tehát azt csinálom. Nem, most nincs. Egy-kettő. Egy-kettő-három. Ezt beszéltet? Egy-kettő. Egy-kettő-három. Én nem hallok semmit. Jó, de mondjuk ez nem jelent semmit. De most új témbeállításokkal dolgozunk. És mikrofont is felettem. Na, szóval ez lesz a kérdői. És, mint ugye már engem felvilágosítottál arról, amit egyébként magamtól is tudtam, hogy nem szabad elkérdünk a e-mail címüket. Mert hogyha e-mail címmel együtt ilyen adatokat nem gyűjthetünk emberekről. Egyáltalán nem gyűjthetünk, Gyuri? Vagy biztosítanunk kell őket arról? Nem, biztosítanunk kell. Hát, hogy igen. Ennyi elég, hogy megérjük? Ennyi elég, meg is kell tartani. De ezt hogy ellenőrzi valaki? Nem, ez csak, tehát ha látványosan megszeged. De a GDPR-nak a szövegét azt felolvassuk, abban nincsenek ilyen konkrét kitételek, hogy milyen feltételnek kell lehet ilyen adatokat gyűjteni? Tehát lehet, hogy mindenki kell jelzőként megnézni. Vagy hogy betekintést kell adni, hogy az adóhat, nem az adóhatóság, hanem ilyen hatóság. Valami hatóság. Vagy, a jogok biztosan, nem tudom. Vagy a adatvédelmi biztos. Az adatvédelmi biztos, az ő nevét kerestem. Azt mondja, hogy mindenki meg szeretné nézni, akkor nekünk kell egy imutatás, vagy ilyenek. Na, mit tudom én? De majd utána nézek. Az e-mailek megsemmisítéséről kellene jegyzőként bevezettünk, vagy mi? Hát e-mail címeket ne semmisítsünk meg. Mert lehetséges, hogy ez az egész csak arról szól, hogy ha ők a hozzájárulásokat adják, akkor arra használjuk, amire akarjuk. Nem, azt meg kell mondanod, hogy mire szeretnéd az adatot használni. De ahhoz, ha hozzájárulnak, akkor használjuk. Tehát ha azt mondod, hogy ebből szeret, tehát ha kiírod azt, hogy ebből én egy rendkívül nyereséges üzleti vállalkozást szeretnék alapítani, akkor igen, akkor lehet. Igen. És ha figyelj, ha felállítunk a hallgatókra ilyen profilt, hogy magas, kékszemű, nem zsidó, az visszavad még a hozzájárul? Na figyelj, azt gyűjtesz, amit akarsz. Képzeljük. Ebből a szempontból. Mondom nem neked. Hogy azt mondtad nekem, hogy ezt nem kérdezted ennek a zsidók. De az nem amiatt, hogy izé, hogy... Azt mondtad ízléstelen. Én azt mondtam, hogy ízléstelen, igen. Hát én is azt mondtam. De én megkérdezem. Én szeretném tudni, hogy hány zsidó, cigány, buzi, mi van még? Ennyi Magyarországon bőven, ez a három, ez bőven elég. Jól nem fogok ilyeneket kérdezni, én is megkérdezem. Na megvan. Na, szóval ezek fogjuk videót szedni. Jó. Ja? Nincs más szolgálat. Nincs más szolgálat? Jó. Hát szolgálat közönyei közöttébe tehetjük azt, hogy megoldódott a fejre csatolható cipkedős mikrofon. Ugye? Igen. Ugye. Vettem én magam, nem AliExpress, nem izé, nem tudom, nem 20.000 forint, pedig 1200 forintért vásároltam ezt. Ez egy 1200 forintos mikrofonnal ellátott, hát valaha mikrofonnal ellátott, itt pár csinál mikrofon látott. Igen. Külmondható. Így van. Megmondható. És ez annyira jó fülhallgató csak, amennyire mondjuk kell az, hogy vissza tud hallgatni a füledet a hallást. Hát elég szar. Viszont a saját mikrofonját egy csípéssel lefittem. Nagyon ügyes vagy. Ide pont fel lehet erősíteni, ami baromi jó cipkedős mikrofonokat, és tökéletesen működik. Kipróbáltam. Na. Kipróbáltam. Remek. Úgyhogy ez lesz, ebből veszek még egyet. Jó. És csak ez lesz. Ez teljesen jó. És nézd meg még olyan is, hogy még van hangerő szabályzó. Óhó, azt a hétszentségét. Mondjuk csak akkor szólhat maximum. De ezt mondjuk ki is borolhatták volna belőle. Nem is értem, hogy miért adják ki a hocsó. Tehát hibátlan. Tehát teljesen kókat lehet nézni. Jó, nekem ilyen. Hát pont ilyen. De jó, nem pont ilyen. Ne hajligas, ne hajligas. Ja, nem hajligatom. Hajligat. Öcsém. Tessék. Na. Ja. Nem lesz ez nagy a fejemre? Nem lesz nagy a fejemre, mert össze lehet a viszélet. 1500 forint, de mindent tudom, hogy 1200 forint. Hát le kellett már. Ez a mikrofon, amit emésztem. Aha. Egy poloska. Ezt követ levágom a végére. Hó, lehet, hogy ne hegy. Na? Na jó, nem szól. Ne hegy. Ezt mondom, ne hegy.
Ne, azt akartam mondani, hogy nehogy felhasználjam. Igen. Ez olyan, ez arra jó. Hogy hosszabbítsál veled? Nem. Ez fordító. Hogyha neked van egy, mondjuk, jó mondjuk azoknak, akik nincsenek. Igen. Van egy Instagram anyád. Igen. Instagram mama, szépen mondva. Instagram mamád. És nem tud bedugni egy Instagram mamába. Hát azt nem. Igen. És aztán máskor az Ixeler papája belemegy az Ixeler mamába. Érted? Hogy ne érteném. Ennek egyetlen szépségkívánja van, Bibi, hogy nekem pont a szorítottam. Ezt semmit nem tudok használni. De nincs ilyen. Hát, hát nem áll. Keverőpulton? De, de, jó, jó, de, na, jó, hú, majdnem kiraktam 200 forintot. Három, tíz. Nem, az 200. Akkor az mondjuk, nincs az, egy 20, az 260. Remek. Igen. A hirdetésben, ahol megrendeltem, az volt, hogy kettő jön. Kezdjük el reklamálni. Hogy csak egy jött? 300 forintot. Hát én, figyelj, én reklamálnék. Igen. Kimaradt véletlenül nyilván. Nem kettő kell? Ja, akkor nem írnék. Én nem útkor vettem. Hogy hívják azt a eszközt, ami a csapra harácsavarozod? Nem víztakarékos lesz tőle, az eleve is rajta van a csapon, hanem hogy akkor a víz olyan, tudod, olyan szépen folyik. De hogy a csapból. Hát, hogy, tehát, hogy nem úgy. Inkább porlasztja. Tehát közelebb van a porlasztáshoz. Tehát, hogy szétválasztja nagyon sokfélére. Mi a kérdésem? Hol volt a kérdésem? Ja, nem. Hogy hívják egyébként ezt? Ez nem, mindegy. Ne, nem, mindegy, egy nagyon hülye neve. Persze. Na mindegy, nekem csak egy kellett volna. De nem lehet egyet venni. Csak hármat. Nem, csak hármasával adják. Minek? De az meg... Tehát nekem elromlott. Igen. Nem, hát elromlott, és bennem kellett. Nem, hanem, hogy... Úgy romlott el, hogy nem, hogy lecsavartam. Nem, mert hogy vízköves volt egy kicsit. És beletettem ecetbe. De figyelj, szétesett az egész. De... Azt néztem, hogy mondom, betettem ecetbe, mondom, és majd szépen megtisztul, és akkor visszateszem. De nem, figyelj, úgy, tök úgy nézett ki, mint... Ne, hát nem. Nem. Hát már nézegettem, már szemezgettem vele. Nem, most más. Nem, amit én néztem, az ilyen 30 ezer. Az nem, az egyáltalán. Tehát ha nagyon sok pénz, tehát ha olyat vehetnék, amilyet szeretnék, akkor az olyan 250 ezer forint környékén kerül. Hát és szerintem nagyjából pont ugyanazt tudja egyébként, mint a 30 ezres, de már hogy mégis csak jobban néz ki, meg... Hát ennél többet nem nagyon.
sőt, igazándiból hát lehet kapni olyat is, ami tehát úgy szubidál, hogy beleteszed egy... Ahogy nem szubidál semmi. Beleteszed egy fazékba. És? Ott áll. Mi? Ez a... Mi és a gép... Miért kell belerakni a fazékba a gépet? Mert abban van a víz. Tehát, hogy nem... Tehát nem... Tehát, hogy maga... Tehát olyan, mint egy... Ő, tehát ettől lesz. Hát képzelj el egy kis hengert. Egy. Legyen a magassága 20 centi. 22. Átmérője az durván 5 centi. Ez egy henger. Nem. Ebben vannak alul-fölül zárt henger, de vannak benne dolgok, tehát hőfokbeállító, időkapcsoló, és azt teszed bele a vízbe, és azzal intézed a dolgokat. Hát, mert, tehát, hogy van benne hőérzékelő, tehát, hogy ami, akkor lekapcsol. Nem, ő, tehát ebben ez elektromos. Tehát, hogy ebben megy áram, és ő maga fejleszti a hőt. Tehát neki van fűtőszála, és akkor így. Nem, az bonyolult lenne. Legyen. Vízet akarok venni. Pára elszívót. Igen. Most az a legfontosabb. Nem, hanem a régi pára elszívom helyére szeretnék egy újat vásárolni. Hát a konyhai pára. Ja, szak elszívó. Na, akkor így mondom. Általában a dolgok megtárja a hatóságát rendkívüli módon megkönnyíti, a bizonyos kifejezések alatt ugyanazt értjük. Mert ha nem ugyanazt értjük, igen. Itt teljesen szétesül az életet. Úgy megyünk el egymás mellett, hogy mi paraszt mellett a ló. De ezt nem pára elszívónak hívják egyébként hivatalosan? Nem. Pára elszívó. Jó, mindegy. Jó, mindegy, ezt kell vennem. Ez a legfontosabb. Mert hogy jött a kéményseprő, és... Papúr. Hogy nem jó. És azt mondta... Mert hogy az én szagelszívóm, de hát szívja, de ugye beszívott levegőt egy csövön keresztül bevezeti egy a Lichthofba, mondjuk így. Nem akartam kifúrni a falat. Nem, mert az ott volt egy beépített. De ez nem jó. Azt mondta, hogy jó, 14 évig jó volt. Tehát de ott volt végig. És akkor nem, tavaly mondta azt, hogy ez így nem lesz jó. Mert hogy... Nem, hanem mert hogy a gázkazánom, ami van, az meg ugye nem kondenzációs kazán, hanem még a hagyományos. Tehát ő... Hát ezt én is először ezt kérdeztem. És azért, mert hogy ő azt mondta nekem, hogy a kettő együtt nem működhet. Tehát, hogy mert hogy elfogy a levegő majd a lakásból. Mert hogy elszívja a kazán az oxigént, meg elszívja a pára elszívó, és kiszívja a levegőt. Tök jó, mert lehetőségezheted a híres kísérletet, hogy a torpehely, meg a vasgolyó egyszerre sikerre, hogy egy torpehelyságból egyébként. Nem égőes kell lesz a lakásokra. Hát nem, csak oxigénmentes. Csak az oxigént. Hát a kazán csak az oxigént. Ja, akkor nem. Nem. És akkor mondta, hogy egy olyan kapcsoló relé akármi csodát építsek be, ami, hogyha bekapcsol a kazán, akkor automatikusan áramtalanítja a pára elszívót. Igen, a szag elszívót. Az mindent. Jó, az mindent. Mindegy, ez van beírva a jegyzőkönyvbe. Hát nem. De mondta a kémésre, papu.
csak lehetőség nincs. Nem, mert én mondtam neki, hogy de ez egyébként csacsiság, hiszen az az helység, amiben az én kazánom van, abban van egy olyan ablak, ami azóta, amióta beköltöztünk, az azóta nyitva van. Soha nem csuktuk be. De ez is a légudvarban nyílik. Jó, de bukó. Ez az a típusú, nem, hogy ha neki közítem a hátamat, a kezemet meg a lábamat a másik oldalra, akkor kell tudok választani. Mint James Bond. Azt hiszem. És sose. De mondjuk, mennyit? Mennyit nem jön föl a harmadikra. Jó, kifettük egyszerűen, hogy patkán. Patkán sem. Jó, mindegy, nem jön. Sose volt zárva. És szerintem a denevér se ott jött be. De a denevér be tud jönni a nyitott ablakon is. Vagy jó, Tibi, akkor a legkisebb rossz az, hogy például bejön a bűz. De ez egy ilyen pofat. Nem, mert ugye mi nagyon magasan vagyunk. És az összes ember még följön a hozzá. Nem éreztem. Nem, mert ugye nem, oda már nem nagyon nyílik. Nem, nem tudom. Nem tudom, végülis rájöttem a fogalmam is, hogy mi nyílik oda. Na mindegy, és akkor ez van. És akkor ugye az volt, hogy akkor jó, tehát, hogy akkor megnéztem, és sokkal olcsóbb venni egy új... hogy sokkal olcsóbb venni egy új párajelszívót, ami ilyen, tehát hogy nem a kivezetős, hanem ilyen filter van benne, meg szűrő, és akkor nem kell vele foglalkozni, mint az, hogy kiépítsek egy irgalmatlan, bonyolult elektromos hálózatot. Már nem végeztem. Ja. Már mit tudom én. Miért nem végzünk? Ó, francba. Nem tudom, miért nem végzünk. Jó. Oké. Jól van.
Ott van, ő szó, hogy van, neked eszem. EP választás. Ja, igen, az. Na, lezajlottak a választások. Ez nem választások, nem csak választás. Választás, igen. Vagy úgy választások mégiscsak, mert minden országban volt. De választás. Már hívjuk választásnak. Európa parlamenti választás. Hát így értékeli. Most, hogy már minden élő és halott ember értékelte. Most rajtunk a sor. Mi is mondjuk meg, hogy mi a helyzet. Hát így, te vagy a politikai szakértője, a gondolkodszónak tessék. Egyrészt. És másrészt. Egyrészt ugye nem örülünk sok mindennek, mert hogy olyan óriás meglepetések nem történtek kormányzati oldalon. Tehát nagyjából ott azt kaptuk, amit nem vártunk, de nagyon nem vártuk, de számíthattunk rá. Viszont óriási meglepetés történt ellenzéki oldalon. De olyan óriási meglepetés, amit... De figyelj, oké, hogy alacsony színvonalon értékelsz. Igen. De ennyire alacsonyan, nehogy elmondod az eredményt. Nem, az eredmény. Persze. Tehát, hogy az majd... Mi következik? Szerintem ebből igazán semmi. Várj, először is. Te a DK-ra szavaztam. Én a DK-ra szavaztam. Te pedig a Momentumra szavaztam. Mi győztünk. Gyakorlatilag elsőpről. Hát mondhatni elsőprő győzelmet adtunk. Pont erre gondoltam egyébként, hogy nyilván mind a ketten örülünk. Akartam is kérdezni, hogy Misi fiad mikor ért haza? Nem ért haza, mert itt bent aludt. Igen. Nem az eredmény váróban is volt. Előtte koncert nem volt. Márik a fia koncert volt a városban, nem tudom, és utána eltett az eredmény váróban, vagy szerintem ott is. Ott is örült. Ott is örült. Kezdet fogott. Fekete Győr András. Mondtam, hogy gratulálunk. Ő pedig megköszönte Misinek a... Fekete Győr András, mondta Misinek, hogy gratulálunk. Megnéztem, hogy ott azt a videót, ami igen. Annyira szép és, hát igen, mondjuk ki, megható. Amikor fiatal emberek ennyire magukból kifordulva boldog. Felhőtlenül boldogok. És nagyobb boldogság, mint amikor fiatal emberek visszafélik az időket. És most nagyon éreztek. Igen. De aztán mondtam is igennek, hogy na most kell okosan csinálni. Hát ilyen okos dolgok. De hát ezek a tőlünk nem szokatlan okos dolgok. Következik ebből bármi, aminek szerinted hosszú távon is lehet örülni? Az esély hosszú távon örülni? Szerintem azért igen, tehát, hogy valamennyire, ez mégiscsak biztatójel, az egyik biztatójel, amit ugye évekig, nagy és nagyon-nagyon hosszú évekig felhánytorgattunk mi is, meg sokan mások is, hogy a fiatalok, hát hogy nem foglalkoznak ezzel az egész üggyel, se a politikával, se a társadalom különböző problémáival, se semmivel. A diszkó, tehát, hogy a diszkó, meg a zene, meg a piálás, meg a... Izé. Na most, az egyik ilyen, szerintem abszolút pozitív dolog, hogy visszatértek a fiatalok ebbe a közeg, a társadalomnak ebbe a közegébe is. Tehát, hogy aktívan részt vesznek mondjuk az ország életének alakításában. És ez szerintem baromi jó. Ez tényleg baromi jó. Nagyon sok felnőtt, már hajlott korúrendel is, bennük látta a lehetőséget arra, hogy érdemes szavazni, mert valami csak lesz. Igen. Másban meg nem várja. De ennek inkább a következménye lesz az, hogy esetleg majd 20 éves polgártársaink úgy gondolják, hogy mégiscsak van értelme. Mert hogy az elmúlt, nem tovább, mondjuk 25 éveset, jó, de nem... a nagykorúságuktól fogva ők ennek pont az ellenkezőjét látták, pont azt látták, igen, hogy kurvára semmi értelme, nem csak foglalkozik, beszélni se érdemes róla. Azt se tudták, hogy mit tudom én, ki a miniszterelnök. És most meg már nem így lesz. Igen. Most még szerintem így van, hát, de már nem így lesz. Jó, de mindenképpen, tehát hogy nem arról van szó, hogy nem tudom, 40-es korosztály szólítja meg a fiatalokat, hanem ők maguk termeltek ki magukból egy ilyen csapatot, aki ezt mondjuk végig tudta tolni. Sajnos, és vezető törvény szerint nem kell őket
mint amikor a középkorú lakosság próbálja megszólítani a fiatal lakosságot. Megpróbálva kitalálni, hogy milyen nyelven értenek, abból általában mindig nagyon szállalmas dolgok születnek. Jobb az, hogyha a fiatalok egymást tudják megbeszélni az ország ügyes bajos dolgát. Na, szóval ennek van. Tehát ennek szerintem mindenképpen. Ennek van pozitív az. Igen. Az, hogy a DK ilyen jó szerepel, hogy egyrészt nem értem, másrészt nem érdekel. De hazudtam egy kicsit. Sokkal inkább ez a társaság érdemli meg, hogy szabad szemmel látható százalékot szerezzük egy ilyen választáson. Nincsen a Magyar Szocialista Párt, az LMP és a B. Nem a DK. Jobbik. Jobbik, igen. Tehát például nekem... De legalább akkor öröm nekem az, hogy ez a három társaság borrá húzott szét és megsemmisült, mint az, hogy a Momentum ilyen szépen szerepelt. Igen, mondjuk tehát a kárörvendés... Nem csak a kárörvendés miatt mondom, hanem tényleg haszontalan, már káros. Igen, tehát hogy azt akarom mondani, hogy ez, tehát hogy a kár, tehát hogy ez most nem az a kárörvendés, hogy ezért, tehát hogy majd jól, hanem azt gondolom, hogy ez tényleg rendkívül pozitív vagy előremutató dolog, hogy azok, akik egyébként vagy valami elképesztően orbitális hülyeségeket mondanak, vagy pedig elképesztően rosszul, vagy semmit nem mondanak, vagy amit mondanak, annak nincs relevanciája az életre. Vagy még végtelen módon össze-vissza beszélnek, hogy azok igen, azok meg hát inkább hújjanak ki. A legnagyobb örömem a Magyar Szocialista Párt megszűnése. Még ez nem történt meg, de én azt gondolom, ez már csak időkérdése. Például rögtön a választás eredmények után talán a párt elnöke volt az, aki egyetlen egy mondatával visszamenőleg igazolta a választás eredményeket, miszerint azt mondta, hogy a DK-sok ellopták az programot. Az új helyi úr mondta, emlék szerintem, ő a, nem, ő a, ő EP képviselő volt. Hát egy, ő volt egyébként a, most a, ennek az EP kampánynak az arca, mondjuk így. Na, ezzel az ő nyilatkozatán. Megé. Ha eddig egy kicsit bizonytalankodtál volna, mégis, mi történt ezzel a párttal? Azt mondom, na ez. Ez tehát valami miatt összegyűlt a szemét. Ezen a helyen. Nem tudjuk. Valami miatt itt egy egyszerűen ostoba, buta emberek kerültek egy társaságba. De most már nagyon régóta. És végre, nyögögök itt már, de nem tudok beszélni. Végre ennek van valami kézzelfogható jele is, vagy az emberek rájöttek erre. Tibi azt mondd meg nekem, hogy mennyire lehet export? Mit akartam mondani? Extrapolálni. Igen, ebből a... Egy Európa parlamenti választásból... Egy helyit? Egy önkormányzatit? Egy önkormányzati választás. Szerintem sem ennyire. Szerintem sem. Tehát az... Nem. Nincs a képlet? Nincs ilyen képlet. Egyetlen dolgot lehet, tehát egyetlen... Van rá hatása. Azon egyszerű oknál fogva, mert hogy azért azok, akik nyertek, azok ebből azért igen jelentős önbizalmat szereznek, meg azt gondolom, meg hogy... Meg azok is, akik rájuk szavaztak, tehát ebből lehet behúzni valamennyit, és ugye lehet, akik megvesztettek, én azt gondolom, hogy azok pedig, igen, tehát azok meg, ahogy egyébként az LMP például szétzuhant, de úgy, ahogy, tehát hogy mindenestől. Előtte is, de ez most már a végleges szétzuhanásnak tűnik. Akkor meg azt gondolom, ilyen szempontból azért valamennyi hatása van, de azt gondolom, hogy azért itt még nem arról szól a dolog, hogy oké, akkor ez most már így lesz. Arányait tekintve mondjuk. Azon gondolkodtam majd így, ugye, hogy a Momentum bejelentett, hogy saját főpolgármesteri jelöltet indít az előválasztáson. Ezt megijedtem, mert azt hittem, hogy ők leszárják az egész mindenestre, és az igazán indítanak. De nem azért, visszatért a józan ezt. Lehet, hogy első körben ezt feladták. Ez jó ötlet, vagy nem? Mert szerintem igen. Szerintem az volt. Figyelj, nem. Ilyenkor, tehát azért mondjuk egy ilyen váratlan eseménynél azt gondolom, hogy tehát egy jó politikus, és ebből látszik, hogy azért ők nem ilyen, tényleg ilyen amatőr, és tudod, csak lelkesedésből megyünk előre. Klasszikus ilyen volt a Milla. Igen.
amiből végül nem lett semmi. Mert hogy nem, ők nem tudták soha, hogy amikor volt valami erejük, azt soha nem tudták átkonvertálni abba, hogy akkor lépjünk előre egyet. És azt gondolom, hogy ez, tehát hogy nem akartak most ezzel, nem akartak túl nagyot lépni, de mindenképpen lépni akartak, jelezvén, hogy igen, ők léteznek. Tehát ebből a szempontból azt gondolom, persze. Meg azt gondolom, hogy, tehát, hogy az meg kínos lett volna nekem, mi is, meg szerintem egy csomó embernek, hogy ott van Puzsér és Karácsony Gergő, hogy ők kettőjük közül kéne választani előválasztáson. Ez szerintem vérkínos lett volna. Tehát, hogy hatra azt gondoltam volna, hogy inkább nem veszek részt az előválasztáson. Akkor egy szegény Karácsony Gergely, ez egy jobb sorsa érdemes srác. Hát őt most gyepálják rendesen. Hát meg borpa közékezetek. Hát, igen. Na, de viszont nekem van egy felhívásom. Igen. Mindenkihez? Mindenkihez, akit érjük. A Momentumnak egyetlen egy nagy hátránya van még, hogy túl a lelkesedésen sajnos még nincsen nekik nagyon okos emberek. Okos és bölcs emberek. Nehogy Isten olyanok, akik mondjuk már láttak ezt vagy azt, már mondjuk a magyar politikai életben. És azt szeretném kérni, hogy azok, akiknek viszont van ilyen tudásuk, és szimpatizálnak ezekkel a fiatal emberekkel, fiúkkal és lányokkal, hogy ezek keressék fel a pártot, és ajánlják fel a segítségüket. De anélkül nem fog menni, mert ezt a két darabig megy így. Hát igen. És ezek a fiúk és lányok, nehezen mondom, hogy amit most mondani fogok, szerintem ők még nem elég okosak. Nem csajnos a politika egyébként, tehát hogy... Nem, hogy az... olyan képesség, ami még ilyen időskorban... Biztos, hogy nem. Ebben a közegben ez még nem alakult. Ez még nem is alakulhatott. Egyrészt ez jó, mert hogy... Tehát nem romlottak el még tehát, oda. Nem beszélnek, mint úgy egy István. Ez jó hír. Viszont azért kell tudni tájékozódni. Igen, tehát hogy azért mégis csak a... Meg a szakemberek se kerüljék. Tehát azért a magyar politikai élet... Nem, ja, igen, bocsánat. Ne zárjuk ki annak a lehetőségét, hogy lesz még egyrészt, lesz még... Szőlő lesz még lát. Lesz még lánykenyér. Lánykenyéret mondtam, hogy lánykenyéret. Én lágyanak, értettem, de... És lesz még olyan, hogy ebben az országban számít mondjuk a szakértelem. Tehát, hogy nem csak a marketing fog számítani, meg hogy ki mekkora fasságot tud mondani, és ki mekkorát tud hazudni, hanem lehetséges, hogy még visszatér a szakemberek ide. Vagy hogy kinek mennyi pénze van. Vagy hogy kinek mennyi pénze van. Bár mondjuk azért, ha valakinek sok pénze van, az is keresi már fel. Igen. Van. De mondjuk a tudással is. Higgyük abban, hogy egyszer tényleg megint olyan lesz ez az ország. Jó, ha nem is filozófusok lesznek a pártelnökök, hogy volt a rendszerváltás hajnalán. De mondjuk nem ostoba véglének, mint most. Na hát ez volt a felhívásom. Mi már nem csatlakozunk, mert bár ugye meg lenne ugye a szellemi tőkénk. Nyilván. A bölcsességünk, a jártasságunk, a beszédkészségünk, az alkalmazkodó képességünk, a tudás átadásának a csodálatos képességünk, ez mind megvan bennünk. De mi már egy kicsit kiégtünk. Jöjjenek a 30-40 éves fiúk, lányok, üzletemberek, tudósok, a világ összes szakterületének tudói, és menjenek és kérdezzék meg, hogy tudnak-e valamiben segíteni. És azt fogja mondani nekik, hogy neked egy randrás, hogy persze. Ne féljenek. Jó, ez... A BK-ról nem tudnék ilyeneket mondani. A BK számomra értelmezhetetlen társaság. Jó, egy dolog miatt szeretem őket, nem éljettem rá, nem hallottam, hogy Dobrev Klára monogramja az BK. Lehet, hogy ezért lett ő a lista vezetője? Azt nem hiszem. De tudták, amikor elindították? Szerintem, ja, hát tudni, nyilván tudták, hogy a DK. A félre tudták? Szerintem tudta. És ti mindig azt sem zavar, mint Gyurcsány Ferenc nagy barátja. Igen. Hogy nagyon sokan annak tulajdonítják ezt a nagyszerű eredményt, hogy Gyurcsány Ferenc gyakorlatilag nem vett részt sem a kampányban, sem a listán nem szerepelt, se semmi. Nem, nem egyáltalán nem. Nem, én... Már egyébként kérdezt vele? Mert ezzel azért vilatkoztunk egy párszor, egy-két éve. Én azt mondtam, hogy ő nagy gártyának, hogy te
Az biztos, hogy az, hogy ő, tehát abban mi segítsen egyetértek, hogy az a kimondottan jót tett a DK-nak és a kampánynak is, hogy gyakorlatilag Dobrev Klára vitte végig a teljes kampányt. Ez abszolút. Dobrev Klára nagyon hasonlít Gyurcsány Ferencre? Ez ugyanúgy van, mint a kutyák meg a gazdáiknál? Nem tudom, hogy ki a gazda. Ez igaz. Lehet, hogy Gyurcsány Ferenc ez a igen. Te... Ne zárjuk ennek, én nagy szép megvallás. Tényleg megfelelkezik. Töltött volna. Adnál, hogy szemüveget Klára asszonyra szabadít ki? Nem, azt hiszem, hogy szerzista volt. Nem, a Klára asszony, az még elmegy. Nem, nem szeretnél, hogy hívják, hogy Klára asszony. Szóval Dobrev Klárára. Klárára, akkor szerintem egy az egyben Gyurcsány Ferenc. No, most majd megnézem. A frizurájuk, igen. A frizurájuk viszont kétségkívül, igen, nagyon hasonló. Tudni, hogy egy fodrászhoz elmegy. És azt gyanítom, hogy Gyurcsány Ferenc jár Dobrev. Klára fodrászához? Fodrászához. Igen, fordítva nehezebben tudnám elképzelni. Hát nem csak a hajban, gyerek. Na jó, Tibi. Akkor egyelőre mondjuk, hogy egy. Hát ennyi. De mi lenne, ha még mondjuk azért 3-4 mondatot, és itt a kárőrlendés, a kárőrlendezésnek a klasszikus értelme. Ja. Kicsit ejteni egy-két szót miniszterelnök úrunkról, aki egyelőre nem találja. Hogy eltaktikázta. De nagyon. Hát, hogy most nagyon úgy néz ki, hogy rádogáló, senki nem akar vele beszélni. Igen. Igen, én ebből a szempontból sokkal jobban izgultam egyébként, hogy egy Európa jelentősebb országaiban hogyan alakulnak a viszonyok. És igen, tehát amit jó mondjuk miniszterelnökünk már évek óta szajkózza ezt, hogy, tehát, hogy irgalma, tehát hogy ez a változás éve lesz. Ezt idén is hallottuk, meg tavaly előtt is, meg nem tudom mikor, tehát hogy hát ez nem jött be. Hát ez a magasságos. Igen. Mert megmondom, hogy mi a baj. Mi lett volna a baj? De egyrészt, hát nyilván egy szarabb hely lett volna Európa, hogyha igen. Ilyen kutyaütő, vérnöző barmoknak a szava számítana. De ennél sokkal nagyobb baj, és erre már felhívtam az európai hallgatói figyelmét. De nyilván van számos, nem csak magyar. Nagyon sokan hallgatják külföldről például ezt az adást. Ők majd átadják annak az országnak, a vezetőnek, ahol éppen élnek. Hogy én nagyon-nagyon óvnék minden európai politikus attól, hogy Orbán Viktort ne vegye figyelembe. És elintézze azzal a jelenlegi helyzetet, hogy milyen szerencse, hogy nem kapott ennél jelentősebb hatalmat ez a társaság, köztük Orbán Viktor, ezért most hátradőlnek, és úgy érzik, hogy minden rendben van. Nem. Orbán Viktor soha mert ki ő? Az ördög. Az ördög maga. És most nem viccelek és nem túlzok. Tehát az, hogy most ő elkezdett már most ugye halljuk, olvassuk, hogy visszakéreckedni a néppártba, ez csak a látszat. Egyrészt én üzenem néppárti honfitársaimnak, embertársaimnak. Polgártársaimnak.